amire ellátogattatok, köszönjük szépen, és mint tudjátok, szoktuk felhívni a közönség közül egy-egy embert, akár a Nyagasapalasztaltára, akár a Piszkosmedre, vagy bármire. Na most ez egy ilyen egészen más dolog lesz. Megköszönjük azoknak az embereknek is, akik most már évek óta velünk dolgoznak a különböző posztokon. Gyere Atikán például, te igen, induljatok el jobbról-balról. Tehát a Tóth Attila, aki a gitároknak a rótja, a mestere, a Beck Andris, aki a basszusgitárért felel meg a billentyűkért, a Közi bácsi, aki a pultját hangosítja a zenekart, akkor a Menyeri Gyuri, akinek a családja, illetve a kedves barátai hozzák nekünk a fényeket, az állványokat, a színpadot, a Magyar Laci, aki a LED-fal, a hang, és Borbély Miklós úr, aki a biztonság... Hát így akkor most átadnánk nekik a színpadot, fogadjátok nagy szeretettel.